Kérlek meg, hogy csak néhány szóban és tényleg nagyon röviden bemutassam az iskolánkat, azért, hogy el tudjátok helyezni, hogy mi milyen környezetben és hogyan tudjátok mindazt, amiről beszélni fogunk. Az Alapeti Gábor Áron Általános Iskola 8 évfolyamos egysoros általános iskola, 145 tanulónk van. Különböző szociális hátterű diákokról, családokról beszélünk. Vannak hátrányos helyzetű, halmozottan hátrányos helyzetű gyerekeink, és eltérő tanulási képességekkel bírnak a gyermekek. A számok szintjén 10 SNI, 30 PTMN tanulónk van. A nevelőtestületet 16 főállású pedagógus alkotja, egy áttanító kollégánk van és 2 óraadónk, az átlag életkorunk 46,2 év. Tehát így nagyjából el tudjátok helyezni azt, hogy mi milyen iskola vagyunk. Valójában a munka számunkra az előkészítés előkészítésével kezdődött, hiszen volt egy hétvégénk arra, hogy átgondoljuk, és nagyjából nagy vonalakban megtervezzük azt, hogy mi fog történni. Ehhez tájékozódni, jogszabályokat megismerni, értelmezni, és óhatatlan volt egyfajta stratégia kialakítása, amiben a főbb feladatok megismerése, megtervezése volt, illetve kérdések tisztázása. Itt már kollégákkal felvettem a kapcsolatot, illetve folyamatosan a tankerületi központ is segítséget nyújtott. Számomra az volt a legelső feladat és a legelső lépés, hogy a pedagógusok oldalát át kellett gondolnom, és mindenképpen az ő fejükkel kellett gondolkozni, a helyükbe kellett képzelni magamat. Számba vettem azokat az erősségeket, amik jól jöttek és támogatták azt a munkát, ami előtt álltunk. Jó magam és a nevelőtestület nagy része is már régóta elkötelezett a digitális pedagógia mellett. Számos képzésen vettünk részt, innovatív megoldásaink vannak, és hát van egy nagyfokú bátorság bennünk, mert hogy nagyon sokszor belevágunk ismeretlen dolgokba is, és nyilván menet közben megtanuljuk, kitapasztaljuk ezeket. Kezdetektől részt veszünk a digitális témaheteken, illetve azt megelőzően is voltak már projektjeink, és hogyha a nevelőtestület egészét nézzük, akkor bizony elvárás az IKT és alkalmazások szintjén is. Nyilván voltak nehezítő körülmények, amiket szintén figyelembe kellett venni. Fontos volt, és szerintem ez minden intézményvezetőnél így volt, hogy tudjuk azt, hogy a pedagógusok különböző szinten állnak a digitális ismeretek terén. Van, aki szinte semmit vagy alig, van, aki kivetít és megerősítésként használja az elhangzottakhoz a képeket, illetve hát vagyunk jó páran, akik digitálisan oktatunk, projekteket valósítunk meg. Nagyon fontos volt tehát az empátia, tudni megérteni azt, aki még nem tart ott technikailag, ahol már mások tartanak. Fontos tényező volt, vagy szempont volt a türelem. Időt kellett hagyni, hogy mindenki maga eljuthasson arra a pontra, arra a szintre, ahol már a többiek. És fontos volt építeni az együttműködésre. Tudnom kellett, hogy meg kell találnom azokat a kollégákat, akik motorjai lehetnek ennek a folyamatnak, akik akarnak és képesek is együttműködni. Abban a pár napban nagyon sokan hallották tőlem ezt a mondatot, a Jóisten nem egy nap alatt teremtette a világot, tehát fontos volt az, hogy a fokozatosság elvét betartsuk. Szintén a tájékoztatás volt még kiemelt. Nem szerettem volna semmiképpen hétfőig várni, mert tudtam, hogy mindenki válaszokat vár, így már hétvégén a kollégákat tájékoztattam, illetve a szülők számára is egy közösségi oldalon csoportot hoztam létre, egy zárt csoportot, ahol első kézből információkat kaphattak.
Így hát áttérek a szülőkre, hiszen ők is egy fontos pontja és sarkalatos pontja az előkészületeknek, mert hogy nyilván ők is várták az információkat és a kész megoldást. Hogyha az ő szempontjukat nézem, akkor itt nálunk az elsődleges szempont az az esélyegyelőség biztosítása volt. Ez fontos volt az, hogy minden család, minden tanuló egyformán megoldáshoz jusson. Így ezen a hétvégén megtörtént a feltételek felmérése, tehát a digitális tanulás feltételeinek a felmérése. Fontos volt tudnom, hogy e-mailen és a Kréta rendszerben elérjük-e a szülőket. Ugye a Krétát nem nagyon szerették a szülők használni, nem azért, mert nem akartuk mi, hogy használják, csak valamiért nem érezték olyan fontosnak, így ezen a hétvégén erre ráerősítettünk, és így elkészülten indultunk neki a hétfőnek. A hétfői napot, ezt a bizonyos 16-át, ezt egy értekezlettel kezdtük, ahol alapvetően pozitív volt a tapasztalatom. Volt egy előzetes félelmem, ezt őszintén elmondhatom, mert tartottam attól, hogy sok idő eltelik majd azzal, hogy arról beszélgetünk, hogy mit miért nem lehet megoldani. És képzeljétek el, hogy nagyon pozitív volt, mert hogy mindenki a megoldásra koncentrált. Nyilván felmerültek kérdések, voltak aggályok, voltak problémák, amiket megbeszéltünk, illetve amire egyből nem találtunk választ, azt természetesen későbbre halasztottuk. Hatalmas feladat volt, viszont jól sikerült azt a kérésemet teljesíteni, és hát jó magamnak is, mint pedagógusnak, hogy arra a hétre a tananyagot engedjük el. Tehát az a hét az nem arról szólt, hogy új anyagot vegyünk, hogy az elmaradt témazárót megírassuk. Azon a héten gyakorlás volt a feladat, amit majd úgy is Betty elmond, hogy mikortól indult be, és milyen módon került erre sor. Megbeszéltük, hogy mi lesz a kapcsolattartás formája a nevelőtestület tagjai között, illetve biztosítanunk kellett, hogy az osztályfőnökök az osztályaikkal, itt gondolok a tanulókra és a szülőkre, kommunikálni tudjanak. Ennek a mikéntjéről Betty fog beszélni, úgyhogy én most átadom Bettynek a szót. Szeretettel köszöntök mindenkit. Hát én is az alapoktól kezdem egy kicsikét. A gyerekeim március 14-én létrehoztak egy messenger csoportot, ahova bevettek, és ez egy nagyon nagy szó, és bombáztak a kérdéseikkel, nagyon izgultak, izgatottak voltak, hogy hánykor kell kelni, hogy kell megoldani a házi feladatot. Ekkor az volt a fő célom, hogy megnyugtassam őket, hogy nyugalom, nem maradtok le semmiről, és minden információt megkaptok tőlem. Létrehoztam próbaként nekik egy Google tantermet, egy osztályfőnöki tantermet, ahol ők ismerkedhettek a felülettel. Az volt a célom, hogy kis lépésekben, de haladjunk, és teszteljem őket, hogy mit bírnak el, és mit nem. Nagyon ügyesek voltak, és a kíváncsiság hajtotta őket. Nem tudtam olyan gyors lenni, ahogy ők reagáltak a feladatokra, és ügyesen beletanultak, hogy kell csatolni, hogy kell válaszolni. Tehát egy egyszerű feladatsoron keresztül ismerték meg magát a felületet. Az én osztályom, a 6. osztály, és nagyon büszke vagyok rájuk, több diagnózissal rendelkező gyerekünk van ebben az osztályban, és ők a legnagyobb létszámú osztály. Tehát ha ők elbírják, és meg tudják csinálni, és az osztálylétszámot is elbírja a Google terem, akkor nekiállhatunk ennek az egésznek. Tehát a gyerekekkel elsősorban messengeren tartottam a kapcsolatot,
és a mai napig is ott kérnek gyorsan segítséget. A szülőkkel pedig egy zárt Facebook csoportot hoztunk létre már tavaly, és ott perceken belül választ kapok tőlük. Őket is megnyugtattam és tájékoztattam, és így indultunk neki a hétnek. Most megint visszaadnám itt meg a szót. Köszönöm, és akkor megint visszaváltunk az intézményi szintre, mert hogy meg kellett találnunk azt a helyet és azt a helyszínt, ahol maga a tanítás fog zajlani. Tehát el kellett gondolkoznunk, hogy milyen online platformot válasszunk, amit minden pedagógus elér, ami minden család számára elérhető, a lehető legkevesebb tanulási időt ráfordítani, viszonylag egyszerűen kezelhető, ne kelljen külön regisztrálni sok-sok helyre, és nekünk az is szempont volt, hogy e-maillel lehessen használni. Fontosnak tartottam, és sok mindenben egyéni megoldások születnek és születtek, és azóta is, viszont egy dologban nem tértem el az eredetileg kigondolt elvtől, méghozzá az egységesség elvétől, mert hogy fontosnak éreztem, hogy egy egységes platformon dolgozzunk, közös szabályok szerint dolgozzunk, azért, hogy a családok, a szülők tudjanak eligazodni a rendszerünkben, és ne ezer helyről kelljen összevadászniuk majd a feladatokat. Ennek érdekében munkacsoportokat alakítottunk, még mielőtt ezek megtörténtek, tehát a létszámunkból adódóan 3 csoportot alakítottunk, előtte én 3 kollégát felkértem ezeknek a munkacsoportoknak a vezetésére. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy Betty szaktanácsadóként is tevékenykedik, és az egyik területe az a digitális világ, így hát ő volt az egyik munkacsoportnak a vezetője, és még 2 kollega csatlakozott hozzá. Hozzájuk az volt a kérésem, hogy járjanak utána, kísérletezzék ki azt a helyet, nevezzük így azt a platformot, ami nálunk megfelelő. Fontos volt, hogy figyelembe vegyék a létszámot, tehát így a tanulói családok létszámát, a használhatóságot, megbízhatóságát, illetve hát a tárhely sem egy utolsó szempont volt. Ugye előzményként vissza tudok utalni arra, hogy a hétvége az ugye az e-mailek és a kréta belépések frissítésével telt, tehát ezek adottak voltak már. Így hát elindult a megoldás tesztelése. A többi kollégától pedig azt kértem, hogy ez idő alatt az elkövetkező néhány hétre tekintsék át a tananyagot, szelektáljanak, tervezzenek, tehát hogy tudjuk azt, hogy mit fogunk megtanítani, mit fogunk átadni a gyerekeknek. A hol kérdésén pedig ugye dolgozott a csapat, és akkor ennek a módjáról ismét Betty fog beszámolni, úgyhogy én átadnám ismét a szót neki. Az osztályom 3 napig tesztelte magát a Classroom-ot, és nagyon-nagyon jól vették az akadályokat. Kezdték megtanulni a feladatok feltöltését, kezelését, és tesztelés közben a kollégáimmal bizonyos dolgokat észrevettünk, hiszen addig mi nem alkalmaztuk a Classroom-ot. Jobb egy különálló e-mail a kollégának az átláthatóság kedvéért, hogyha nagyon sok tantárgy vagy éppen egy osztály tartozik hozzá. Kódokkal könnyebb volt a kiemelt figyelmet igénylő tanulókat meghívni, sokkal könnyebben kezelték, és azt a megállapodást hoztuk létre, hogy az osztályfőnökök hozzák létre külön e-mail címen a saját osztályaikat.
Ez azért nagyon fontos, hogy az osztályfőnök egy koordinátor szerepet tud betölteni, rálát arra, hogy mennyi feladata van a diákoknak, és azt hogy bírják el, és ha esetleg egy napra nagyon-nagyon sok feladat hárulna, akkor értesíti a kollégát, vagy megkéri, hogy a határidőt módosítsa. És hát egy olyan tapasztalat volt, hogy a gyerekek beregisztráltak korddal, és a 21 fős osztályom nekem 22-23 fős lett hirtelen, tehát tudtam, hogy kik a nem az osztályomba tartozó emberkék, és miután az osztálylétszámom megvolt, onnantól kezdve a kódot letiltottam, hogy ne növekedjen az osztálylétszám. És miután ezt teamben megbeszéltük, és a kollégák egyetértettek a felülettel, onnantól kezdve a Judit engedélyt adott, és bemutattuk a többi kollégának a felületet, és mindenkivel létrehoztuk a saját osztályát, a gyerekeknek elküldtük a kódokat, ők beregisztráltak, tehát ez az első hét szerdai napján volt, nagyon fegyelmezetten beregisztráltak, és nagyon izgatottan várták a digitális oktatást. Nagyon sok feladatot szerettek volna megoldani, és nem hitték el, hogy első körben, első héten csak ennyi a feladat, hogy válaszoljál újból egy következő kérdésre, hiszen a célunk a fokozatosság volt, és azt, hogy biztosnak érezzék magukat ezen a felületen, amin majd a későbbiekben kommunikálunk velük. És hogy a Judit hogy vezette be a kollégákat és a szülőket, és milyen segédanyagokat készített, ismét átadnám neki a szót. Köszönöm. Tehát tudtuk, hogy mit fogunk tanítani, csinálni, mivel foglalkoztatjuk a gyerekeket, és az is megvolt, hogy hol. És hát közben eltelt az első hét, és mindenképpen szükség volt visszacsatolásra. Fontosnak éreztem, hogy tudjam minden résztvevőnek a véleményét, a tapasztalatait, amik alapján aztán a továbbiakat lehetett tervezni. Ekkor került sor az eszközök felmérésére, hogy lássuk, hogy melyik család mivel dolgozik, hol van számítógép, hol laptop, hol tablet, hol okostelefon, illetve van-e olyan, ahol egyik sincs elérhető, vagy egyik sem elérhető. Tehát mindenképpen a megoldáskeresés volt. Közben én a tapasztalatokat összegyűjtöttem, illetve az első héten megbeszélt dolgokat, és pedagógusoknak készítettem, hát nevezzük segédanyagnak, tájékoztatónak, amit hát nyilván már később e-mailben, hiszen személyesen nem találkoztunk, kaptak meg. Ezek között volt egy általános bemutató vagy tájékoztató, ahol hangsúlyoztam az alapelveket, amikről már beszéltem, hogy fokozatosság, türelem, empátia, tudatosság, rendszeresség, ami a saját munkánkra is vonatkozik, és nyilván a gyerekek felé is ezt kellett kommunikálnunk. Aztán javaslatokat tettem a munkaidőbeosztásra, hogy hogyan lehet élhető az otthontanítás, hogy ne essünk abba a hibába, hogy 0-24-ben online vagyunk, és folyamatosan gép előtt ülünk, viszont legyen olyan megegyezett, rögzített időpont, amikor elérhetők vagyunk, napi rendünket közösen alakítottuk ki. Mi abban egyeztünk meg egységesen, hogy a feladatokat időzítve kapják a gyerekek reggel 9 órakor. Ennek az az oka, hogy ha látják, hogy mit kell csinálni, akkor az alapján tudnak tervezni, és akár nehézség szerint, határidő szerint be tudják osztani, tehát ezzel szerettük volna a gyerekeknek és a szüleiknek megkönnyíteni a saját napirendjük tervezését is.
A délelőtti időszakban elérhetők vagyunk a gyerekek számára, ekkor segítséget adunk, ellenőrzünk, és szükség is van rá, igénylik, és aztán nyilván utána mindenki egyéni beosztásban folytatja a saját munkáját. A nyilvántartással kapcsolatban is kaptak tájékoztatót, javaslatot a kollégák. A naplózás továbbra is a krétában zajlik, úgy, ahogy eddig is, és szintén a visszakereshetőség és egységesség érdekében volt egy olyan javaslat, hogy a tanórák, tehát a tanteremben megjelenő tanóráknak is egységes legyen a formátuma, hogy a gyerekek is mindig tudják követni, hogy melyik tantárgy, melyik tananyaga és mikori dátum szerepel azon, tehát ebből be tudja azonosítani, hogy milyen feladat van előtte, és hát ugye a módszertani ajánlások pedig folyamatosak. Fontos volt számomra, hogy a kollégákkal átbeszéljük azt, hogy törekedjünk, mert nyilván én is a gyerekekkel is dolgozom, arra, hogy az átadott digitális anyagnak a feldolgozási ideje, a kiosztott feladatok, a megoldási idő mind-mind egyensúlyban legyen a tanulók életkori sajátosságaival. Tudjuk azt, hogy mennyire terhelhetők, milyenek a képességei, tehát ezeket mindenképpen figyelembe kell vennünk. Át kell gondolnunk egy-egy feladat kiadásánál, hogy milyen eszközök állnak rendelkezésre, és aszerint megtervezni azt, és hát elsősorban a pozitív motivációt szeretném, hogyha előtérbe helyeződne, és hát ugye itt jött az, hogy hogyan tanítunk, tehát itt a módszertani megoldások. Ugyanígy a szülők felé is készültek segítségképpen javaslatok, hasonló témákban, mint amit a pedagógusoknak is átadtam. Ezek is javaslatot tartalmaztak napirendre, hogy hogyan tudják a tanulókat támogatni a tanulásukban. Őket is türelemre kértem, és bármikor visszajelezhetnek. Most már a kipróbálás megvalósítás idejében tartunk. Most is fontos számomra mindenkinek a visszajelzése. A szülőktől folyamatosan kapom, ezt egy Google űrlap segítségével teszik meg, kollégákkal azért telefonon is, e-mailben is tartjuk a kapcsolatot, van egy közös drive-os Excel táblánk, ahol gyűjtjük a felmerült problémákat, és akinek arra megoldási javaslata van, akkor oda felteszít, ki tudjuk próbálni. Illetve most már így talán mondhatom azt, hogy a finom hangolás munkába léptünk, ahol már új megoldásokat próbálgatunk, és kisebb csoportokban, hát nem is tudom, nevezhetjük-e tímeknek, de talán így szakmai műhelyek alakultak, ahol így hasonló tantárgyat tanító kollégák folyamatosan adjuk egymásnak az ötleteinket, kipróbálásra küldjük át az anyagokat, és hát azt tervezem, hogy ezeket aztán a nevelőtestület egész számára is elérhetővé tesszük fokozatosan, újabb kollégákat szeretnék bevonni. Talán az intézményi oldalról én ennyit szerettem volna elmondani, ha kérdés van, akkor közben már én majd tudok válaszolni, és még átadnám a szót Bettinek, aki még a tanulókkal való munkáról tud megosztani sok-sok hasznos tapasztalatot. Még mielőtt átadjuk a szót, jött egy kérdés. Jó. Hogyan naplózzátok a napközit? Ó, igen, közben látom is, köszönöm. Ugye az órarendet megtartottuk abban a formájában, ahogy volt, tehát nem írtunk új órarendet, és a napközis órák, tehát minden
kollega, akinek napközis foglalkozása is van, egyébként is tanít más tantárgyakat is az osztályban. Így őket arra kértem, hogy az osztályfőnökök segítségével a gyerekeknek a szabadidejét, az ő napi rendjüket igyekezzenek ötletekkel támogatni, adjanak olyan javaslatokat, amiket akár a családok is kipróbálhatnak, nyilván nem kötelező jelleggel, de hogy mindenképpen hasznos legyen, és hát ami emögött van tartalom, az kerül naplózásra. Tehát mindenképpen van mögötte konkrét teljesítés feladat. Én már csak nagyon rövid időt szeretnék kérni, egy kicsikét a gyógypedagógus énem jönne elő, 10 tételmondatban. Szeretném megkérni a kollégákat, hogy figyeljenek arra, hogy más a felülete okostelefonon, tableten és laptopon a Google Classroom-nak, tehát nem biztos, hogyha én laptopról utasítok, hogy a gyerkőc megtalálja azt a keresendő feladatot. Nagyon fontos, hogy hatodikasok nálam még igénylik, hogy egy tanulási utat, egy ösvényt adjak nekik, hogy milyen rangsorban tanuljanak az aznapi feladatokat, ami határidős, azt csinálják meg. Ezt nagyon-nagyon fontosnak tartom. Nagyon jól együttműködnek és fotóznak, csak homályosan, tehát hogy ez alapvető hiba szokott lenni, vagy hogy elfelejtik elküldeni, vagy leadni az adott anyagot. Tehát ugye vannak diszlexiások, diszgráciások, BTMN-esek, tanulási zavaros gyerekek, és kollégák, kérlek titeket, vegyétek figyelembe is a kevesebb feladatot. Például egy diszlexiásnak célszerű átlátnia az órai anyagot, tehát egy pókábrával indulni, kisebb részekre tagolni, hogy megértsék azokat az adott feladatokat. Például a hiperaktív gyerekek, ők másképp észlelik, másképp érzékelik a világot. Nekik több megsegítés, megerősítésre van szükség, és nekik nagyon fontos, hogy ne legyen üresjárat, és egy feladat jól körülhatárolt legyen. És kérlek titeket, hogy az együttműködés és a tolerancia az legyen jelen a tantermünkben. Lassítsunk le, nem baj, ha a régi ismereteket mélyítjük, és a tanulási képességeiket szinten tartjuk, hiszen nem csak nekünk, nekik is alkalmazkodni kell a helyzethez, és ez jelenjen meg plusz teherként a családoknál, hiszen ez a távoktatás akkor lesz eredményes, ha a szeretet és az elfogadás a háttere. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és átadom a szót Julinak. Ahogy az Attila mondta, én egy budapesti szakgimnáziumban tanítok, kicsit más között, mint a Lapátiban az általános iskola, szakgimnázium minden szépségével, ami ott van. A különbség az, hogy mi nagyon lépésre úgy indultunk. Azaz mind fenntartói kérésre, mind saját iniciatívából. Mi már a pénteki bejelentés előtt egy vagy két nappal elkezdtünk rákészülni az iskola bezárásra. Csütörtökön már összehívtunk egy nagyobb tanfestületi összekezletet, ahol már arról beszéltünk konkrétan, nem arról, hogy bezárják-e természetesen az iskolákat, hanem már arról beszéltünk, hogy milyen platformon fogjuk megvalósítani az online oktatást. Kettőt ütköztettünk egymással, a Microsoft Teams-et, az Office 365-be és a Google Classroom-ot. Mindegyik mellett voltak érvek és ellenérvek, mindegyiknek voltak pártolói. A tantestületünkben nagyon szépen elmondták és felsorolták az érveiket mindkét fél részéről. És ahogy már Attila elmondta, a Google Classroom-ot választottuk. Én úgy gondolom, hogy nem bánta meg a tantestület, hogy azt választotta. Talán el is tudom mondani, hogy miért. Mi az Office 365-ben vagyunk benne intézményre. Azaz a levelező rendszerét, a OneDrive rendszerét, a SharePoint rendszerét már azért nagy részt a tanárok készségszinten használják. A Teams-re nem voltunk ráutalva. Tehát amíg jelenlépi tanítás van, addig voltak kollégáink, nem is egy, aki használta, aki próbálta,
de alapvetően a teljes tantestület nem volt a tintre ráutalva, és nagyon-nagyon sok érv szólt volna amellett, hogy maradjunk itt. A korlátlan terhely, az összes gyerekünknek az e-mail címe már generálva volt, minden tanárnak az e-mail címével lehetett volna ezt használni, tehát alapvetően egyértelmű döntés lett volna, hogy akkor tűnik, legyen a tűnik. Viszont évek óta nem sikerül a gyerekeinket rávenni arra, legalábbis nagy százalékban, hogy az iskolai e-mail címeket használják. Két okból, az egyik az, hogy nem nagyon használnak e-mailt, másik az, hogy a kommunikációjuk nem ott folyik, még velünk sem. Tehát nagyon nehéz őket elérni e-mailen. Hosszú küzdés volt, hogy kommunikáljunk ott, de természetesen mindig a tanárok nagy része úgy döntött, hogy inkább mi alkalmazkodunk ahhoz, ahogy ők szeretnek kommunikálni, mint hogy rájuk erőltessük. Mondjuk az intézményi e-mailt, bár természetesen kaptak ott is ők is, a szülők is leveleket, de nem olvasták, vagy legalábbis a saját rájuk is e-mail címükön nem olvasták. A Gmail viszont az androidos telefonok nagy részén számukra ismert. Legalábbis az androidos rendszer a Gmail-lel, Google-lel van regisztrálva, ezért legalább azt a felületet ismerték. A Google dokumentumokat én például a saját osztályomban már többször használtam, mivel hogy a Microsoft köthető online dokumentumokra is nehezen tudtam rávenni őket, mert ha bármi közös dokumentum kellett, osztályfeletti szervezésre vagy tanórai szervezésre, akkor már vedik a Google dokumentumokat. Ezért én voltam az egyik szószólója mellett, hogy hiába Office 365 a intézményi platformunk, mégis próbáljuk meg a Google Classroom-ot használni. A hátránya az, hogy nincs korlátlan tárhelyünk. Tehát, hogy 15 gigabyte áll a rendelkezésére minden tanárnak, tehát eljöhet az idő, hogy törölgetnünk kell majd a általunk feltett, vagy inkább leadott gyerekanyagok közül. Még nem értük ezt el a 3 hét alatt, illetve lehet, hogy valamelyik kollégám már elérte, panasz még nem érkezett. Azóta már természetesen a Google Suite-re is regisztráltunk, de ez már csak a jövőben lesz fontos nekünk, hogyha most így megszeretjük a Classroom-ot, akkor később jön, de most már tudjuk felkult kis e-mail címmel is használni ezek. Ugyanazzal az e-mail címmel, melyikkel a tűzet. Hogy mi állt nem csak részemről, hanem aztán a szavazás alapján mi volt meggyőző valószínűleg a tantestületnek a Google-lel. Az közben ki is derült, főleg, hogy én a kisebbik gyerekemmel követem a Teams-nek a használatát, tehát az ő iskolája a Teams-et választotta. Egyrészt tudjuk, hogy a Google amiben nagyon jó, végtelenül attraktív és nagyon egyszerű felülettel, nagyon felhasználóbarát módon próbál elszólni felhasználókhoz, azaz 3 menüponttal tulajdonképpen mindent el lehet érni. A másik, hogy bármeddig mászkálunk be a menükbe, mindig magyar. És valljuk be sok kollégának, de még sok gyereknek is van, hogy a menük magyarok legyenek. A Teams-nek meg még a webes felületén is a főmenü magyar, aztán ha megyünk egyre lejjebb, mikor már feladatot akarunk csinálni, ahhoz pontokat akarunk adni, vagy éppen valamit feltölteni, ott meg már minden angol. Ez nagyon nagy nehézséget okoz a saját gyerekem iskolájában is, pedagógusoknak, vagy akár a diákoknak, ő pont 6-os, mint a beti osztályában járó diákok, tehát látom, hogy ők hogy kezelik ezeket a dolgokat. A nagyobbik gyerekeknél szintén Classroom van, de nekik evidens volt, mert ő náluk a Google Suite az iskolában az alkalmazott dolog. Tehát mi, nekünk egy szempontunk volt, hogy iszonyú könnyen megtanulható legyen a rendszer. Nem csak a diákoknak, a kollégáknak, tehát mindenkinek. Tehát ha már hirtelen jött a rendszer, akkor legyen az olyan, amivel nem megküzdünk, nem megszenvedünk, és valahogy majd túlélünk azt, hogy csak 15 gigánk van hátsó tárhelyként. Alapvetően azt javasoltuk a kollégáknak, hogy egy külön e-mail címet hozzanak erre létre, tehát ne a saját személyes e-mail címet. Legyen az, aki kevésbé használta eddig a Gmail-jét, csak volt neki, vagy éppen erre létrehozott más használt, megteheti, hogy csak egy Gmail-es e-mail címe van, mert van 4, erre most külön létrehoztam egyet, de valószínűleg sok kollégám volt ilyen. A gyerekektől ezt nem kértük. A gyerekektől pont azt kértük, miután a Google Classroom-ot megszavaztuk, illetve az osztályfőnököktől kértük,
hogy már rögtön másnapra gyűjtsék össze a gyerekek gmail-esével címet. Egy megosztható táblázatban. Nagyon-nagyon kevés olyan gyerek volt, akinek akkor kellett egy címet képni. Azt tudjuk, hogy az iPhone-okra nem Google-el regisztrálok, tehát maximum azoknak a gyerekek lehetett ilyen e-mail címe, de már témaheteken, ezért projektekben már így is kellett használni. Ezt aztán egy zárt SharePoint felületen tároltuk a gyerekeknek az osztályokra lebontott e-mail címét, hogy csak egy sima Ctrl-C, Ctrl-V-vel meg lehessen őket hívni az egyesben. No, tehát a szavazás közös volt. A szavazást az iskolánkban tanító 40 pedagógusból az a 30-35, aki éppen akkor ott volt az értekezleten. Nem azt mondom, hogy nagy többséggel, de minősített többséggel megszavazta, és nem is bentuk meg. Tehát egy nagyon könnyen kezelhető felület volt, amire a tanárok nagy része nagyon hamar beletanult, és én úgy látom, hogy a diákok is nagyon-nagyon hamar beletanultak. A következő szempont már aznap felmerült, miután megszavaztuk a Google Classroom-ot, de igazándiból az csak a hétfői napon tettük össze, hogy mit lesznek azok az egységes irányelvek, amit nekünk tanároknak meg kell könnyítenünk a saját és a diákjaink, vagy a diákjaink. Miután megszavaztuk a Classroom-ot, rögtön rögtön csináltunk két workshopot. Azok, akik használták már a Classroom-ot az iskolában, informatika tanárok, nem informatika tanárok, két csoportra osztották a tantestületet, két külön terembe, mindenki a saját eszközével, rögtön picit bele is tanultunk, picit meg is néztük, hogy hogyan működik ez tanári szemmel, illetve pár munkában, úgyis, hogy az egyikünk meg volt a diák, másikunk a tanár, picit láttuk a diák oldalát is. Tehát mi már a kihirdetés előtti, mármint az iskola bezárás kihirdetés előtti csütörtökön tudtuk, hogy Google Classroom lesz, és kicsit bele is tanultunk. Ennyivel voltunk egy picit jobb helyzetben szerintem, akár fenntartói kérdésben is, hogy előre gondolkodtunk. Sőt, péntekre összegyűltek a diákok gmail-es e-mail címei, és voltak kollégáink, akik már pénteken a tanórán, mivel az már egy ilyen picit felkészülős nap volt, jó megérzéssel, a diákokkal létre is hoztak tantárgyi kurzusokat, és abban a diákoknak meg is mutatták, hogy mondjuk kurzuskoddal hogy lehet belépni, hogyha nem meghívóval lépnek be egy ilyen terembe. Tehát egy picit néhány kolléga, de ez még csak saját iniciatíva volt, már fel is készített néhány diák csoportot. Az osztályfőnöket nagy része már akkor megmondta a diákoknak, hogy ha bezárásra kerül sor, akkor erre a Google Classroom alkalmazásra szükségük lesz. Tehát nem érte olyan hideg zuhanyként és vagy váratlanul nálunk a diákokat, és a kollégákat se a bezárás. Tehát a Classroom-mal elkezdtünk elég is. Pénteken természetesen a bejelentés után az volt a következő felvetése a vezetőségnek, hogy akkor hétfőn már ne jöjjön be senki. Tehát mi nem tartottunk közös nagy tantestületi értekezletet, csak egy ilyen akciócsoport állt össze, ami a vezetőségből, az innovációs digitális munkacsoport vezetőjéből és belőlem állt, mert tavaly még én vittem az innovációs munkacsoportot, illetve a rendszergazda volt, aki részt vett ebbe az akciócsoportba, és itt határoztuk el azokat a közös irányelveket, amiket aztán különböző látványos és kevésbé látványos dokumentumok formájában megosztottunk a diákságban, a szülőkkel és a tanárokkal. Hát, hogy számunkra mi volt a legfontosabb? Egy, hogy mi nem maradtunk az eredeti órarendnél. Illetve az eredeti órarendet egyetlen egy dologra használjuk, az adminisztrálás. Tehát az eredeti órarend szerint adminisztrálunk, és a classroom-os feladatokat feltüntetjük a krétába, linkel a házi feladat menü pontnál. Tehát ott lehet követni, hogy a classroom-ban mi folyik, de csak és kizárólag a classroom-ban folyik a tanítás, a tanulás szervezés és a feladat kiosztás. Tehát ezt a fajta egységességet, ahogy Bettyék, Juditék is mondták, semmiképpen se akartuk feladni, hogy a kollégák ezerféle platformon bombázzák a gyereket. És erre nagyon-nagyon hamar elszoktattuk
a diákságot is, hogy azt mondjuk. Tehát számukra most az a lényeg. Nem a Messenger, nem a Facebook, miközben persze kikerülhetetlen ránk írnak, ha hirtelen kérdésük van Messengeren, ránk, a Facebook csoportban, hogy amúgy felteszik a kérdéseiket, de egyre inkább szoknak átolva. Már a Classroom üzeneteibe kérdezni. És már én is néha bezárom a Facebookot, közben ott vagyok előtte, és megpróbálom a Classroom üzeneteit nézni folyamatosan. Tehát a hétfői akciócsoport összegyűlt, és elhatároztuk, hogy egy olyan órarendünk lesz, ahol hagyunk időt a kollégáknak arra, hogy úgy építsék fel, vagy úgy szervezzék meg a tanulást mondjuk egy napon, hogy abba beleférjen akár az élő kommunikációs tanúra is, a feladatok leosztása, és legyen elegendő ideje a gyereknek ott helyben kérdezni, konzultálni, és akár ott helyben a feladatot meg is oldani, hogy ne a hétvégéjükre, ne a délutánjukra maradjon minden. Alapszempont az volt, hogy 3-nál több tantárgyuk ne legyen egy nap a gyerekeknek, ne aprózzuk el, mert amúgy 7-8 van nekik, 7-8 órájuk egy nap, és ezek másfél órás blokkokban legyenek, hogy legyen idő mindenre, akár a feladatok megoldására és leadására is, és a másfél órás blokkok között legyen fél órás szünet. Mindenkinek át kell állni egyik tantárgyról a másikra, ami nem adott az iskolába, az most legyen adott, hogy picit át tudjunk állni, és kevés dolog maradjon elvileg délutánra, hétvégére a leadandók közül. Ez volt egyébként a leghosszabb idő, amíg ezt az órarendet elkészítettük és elfogadtattuk a fenntartóval, ezért azon a héten nálunk, hát még hétfőn is, de kedszerda az alapvetően arról szólt, hogy az osztályfőnököt és néhány szaktanár picit szoktatta a diákokkal a Classroom használatát. Tehát már egy-egy ilyen pici feladattal, pici üzletes játékkal, vagy kahutos játékkal megpróbáltuk rászoktatni neked, hogy hogyan nézzék az üzenetet, hogyha kapják a Classroomon, illetve hogy hogyan lehet ott leadni egy feladatot, mondjuk egy screenshotot a üzlet teszt eredményükről. Tehát, hogy mire elkezdődik élesben a tanítás, addigra ez már ne legyen gond, tehát a technikai gondok ne legyenek gondok. Természetesen mindig merültek fel utána is kérések, de generálisan egészében szerintem a diákok nagy része már tudta, hogy mi ez a felület, mikor elkezdtünk tanítani. Viszont mi nem csak ezt tűztük ki egységes célul, hogy a Classroom-ot használjuk, hanem azt is, hogy minden egyes tanár úgy ütemezze a Classroom-os feladatait, legyen az egy élő óra megkérdezése, legyen az bármilyen feladat, hogy azok a feladatok az ő tantervi idősávjába jelenjenek meg. Tehát, hogy ne kapjon a gyerek egyszerre 30 e-mailt arról, hogy ezen a héten mit kell csinálnia. Hanem, hogyha egy nap 3-1,5 órás tantárgy idősávja van a gyereknek, akkor annak a tantárgy időságnak az elején, vagy akár ütemezve, hogyha föl van építve tanulás szervezésileg az óra, jelenjenek meg ezek a feladatok, és senki ne küldjön a gyerekeknek feladatot, vagy ne hirdessen meg élő órát ezen az idősávon. Hát egy picit szoktassuk őket ehhez a fajta időbeosztáshoz. Hogy reggel 8:30-tól elvileg délután 2-ig, picit olyan, mintha be kéne járniuk az iskolában. A fél órás szünetekkel. Ezt a kollégáknak kellett inkább megszokni. És a gyerekek nagyon hamar visszajeleztek, ha nem így volt. Tehát nagyon hamar szóltak általában az osztályfőnökökön keresztül, hogyha véletlenül valami kolléga beleszólt egy másik órában egy saját feladatával. Ugyanis ők akkor megpróbáltak arra, vagy többség megpróbált arra a tantárgyra koncentrálni, amiből az az időség volt. És így az osztályfőnökök így is kellett, hogy átadják a diákoknak, hogy amikor 8:30-től 10 óráig neked angol órád van, akkor az angol kurzusod legyen nyitva. Ugyanis, ha jól értem, a Bettyéknél úgy volt, hogy az osztályfőnökök nyitottak az osztályoknak kurzusokat. Nálunk ez úgy történt, hogy a tanárok nyitottak osztályra és tantárgyra kurzust. Egységes elnevezéssel. Például 10. B osztály,
gazdasági és jogi alapismeretek kurzus. És akkor a gyerekeknek az összes tantárgya a Google Classroom-okba szépen megjelenik, néha a tanár fotójával és a tanár nevével a kurzus előtt. Ezért volt nagyon-nagyon fontos, hogy a kurzus idősávjában csak arra az egy kurzusra tudjanak koncentrálni. Tehát ne az összes tantárgyukra, csak arra. Természetesen nem tilos hosszabb határidővel kiadni feladatokat a gyerekeknek. Sőt, a gyerekek néha szeretik is, ha egy kicsit hosszabb határidő van néhány feladatra. Azaz, a következő kérésünk az volt a kollégáktól, hogy ugye kevesebb, mintha több. Tehát, hogy ez a néhány hónap, amit most így fogunk tölteni, ne arról szóljon, hogy lenyomjuk a torkukon azt, amit ebben a néhány hónapban akkor is lenyomtunk volna, vagy még talán többet is, mert nem kell fegyelmezési problémákkal törődni, azaz adjuk neki ki a feladatot, csönd van elvileg, lehet dolgozni, hanem inkább szóljon a bevésésről, a gyakoroltatásról, motiváló játékos feladatokról, és persze természetesen kis lépésekben lehet új anyagot és elővenni, de akkor nézzük meg, hogy mik azok a hátralévő anyagok közül, ami mondjuk az online tanításra leginkább alkalmas. Tehát én is pici lépésekben egy-két osztályomnál, ha mindenhol nem is elővettem új anyagot, főleg ott, ahol nem akarok a tankönyvekhez kötődni, mert nincs is tankönyvünk, de természetesen nem azt az új anyagot kezdtem el velük, ahol éppen tartottam volna, mert az sokkal inkább követelte volna a jelenlévő oktatást a gyerekeknél, meg a kis csoportos munkát, meg a pármunkát, meg a feldolgozását. Gondolok itt mondjuk közgazdaságtanból a marketingre, vagy akár a vállalatgazdálkodásra. Ezért egy ilyen picit könnyebben feldolgozható témát hoztam elő, és abban is kicsi lépésre haladok. Fenntartói kérés is volt, és vezetői kérés is volt, hogy egy heti bontású, hát nevezzük tanmenetnek, tehát mindenki adjon le. Tehát, hogy azon a héten az ő tantárgyából mit tervez erre az időszakra. Hogy legyen mindenki előtt egy kép, hogy mi az, amit ő gyakoroltatni tud, vagy éppen kis lépésekben új anyagot tud venni. Éppen csak a témafelvetés kellett, hogy ebbe a tanmenetbe szerepeljen, ezt megint egy SharePoint felületen nyújtottunk. A másik megállapodásunk az volt, hogy természetesen szakgimnazisták, kamaszok, nem kiskamaszok, mint tettéknél, hanem nagykamaszok. Őnekik kell valami, hát a kicsiknek is kell, de nekik végképp kell valami keretet adni, hogy mit kell betartaniuk ahhoz, hogy mondjuk érvényes legyen az online oktatás náluk. Nem nevezem digitális oktatásnak, nevezik online távoktatásnak. Mi azt találtuk ki, hogy tantárgyanként a feladatok minimum 75%-át le kell adni. Tehát ez a 75% lett ez a marker, ez a vonal, ez a határvonal, amit mind a nekik készített dokumentumban, mind a szülőknek eljuttattunk, mind a kollégáknak készített dokumentumban eljuttattuk, hogy ez az, amit figyelünk. És a Classroom iszonyatosan szépen ki is jelzi a napló részébe, hogy kinek mi hiányzik. De természetesen ennél még egy fontosabb szempontot is kicsitünk, hogy türelem. Türelem, azaz itt a határidők azért nem olyan szigorúan küldezésektek bárhol máshol. Tehát a késedelmes beadás is beadás. Lehet természetesen kötbéreztetni a késedelmes beadást, lehet kitalálni tantárgyilag, szakmailag olyan dolgokat, amivel motiválhatjuk a gyereket, hogy ne késedelmesen adja be, de alapvetően azt szeretnénk, hogy foglalkozzon vele. Tehát, hogyha pár nap múlva adja be a lejárt határidejű dolgot, az is ugyanúgy beadott dolgozatnak számít. Tehát a 75% megint egy közös megállapodás volt. Természetesen, ha van elegendő osztályzata, addig is összegyűjtötte a gyermek az elegendő osztályzatot, meg most is, akkor majd felülbíráljuk ezt, de az egész biztos, hogy nagy kamaszoknak, embereknek, gyerekeknek kell valami korlát, ami, vagy legalábbis valami cél, amihez tartsák magukat, mi ezt ebbe tisztük ki. Nem tudom, ha meg tudom osztani a képernyőmet, akkor körülbelül meg tudnám mutatni, hogy mik voltak azok az alapdokumentumok, amiket már hétfőn elküldtünk a gyerekeknek, tehát már utána rögtön az első nap, a bezárás után, a szülőknek és a kollégáknak is. Majd utána készült a kollégáknak egy
kis okos, ami már az első két nap tapasztalataiból adódott össze, hogy mi hasznos dolgokat tudunk javasolni tanulás szervezésére, mind a Google Classroom-on, mind a kapcsolattartásban, mind a tanulás szervezésben, illetve az online kommunikációban. Alapvetően nem tettük kötelezővé a tanároknak az élő tanórák, tehát a Skype-os, Zoom-os, Hangout-os, mintás, Webex-es és Discord-os órák tartását. Első körben a Skype-ot kijelöltük, mint mindenki által ismert formát, bár tudjuk, hogy nehezebben kezel sok embert. De aztán néhány kollégámmal már hétfő-kedden elkezdtük próbálgatni azokat az egyéb lehetőségeket, amit még a gyerekek is szeretnek nagyon, meg mi is, és többen a Discord csatorna mellett döntöttünk, mármint alkalmazás mellett, ami alapvetően gamereknek lett kifejlesztve. Csak privátban lehet kamerát használni, amúgy hangcsatorna van és szöveges csatorna, de képernyőt nagyon szépen meg lehet osztani, és az a kiváló benne, hogy mivel a játékok mellé lett tervezve, iszonyú kevés az igénye, amit a gépből elvesz ez a csatorna, tehát nem nagyon terhelnek semmit a gépünkön. Én például nagyon szívesen használom, a gyerekek meg imádják, és tudnak tanácsot is adni benne. Erre nem volt ajánlásunk. Illetve volt ajánlásunk, hogy mit használhatnak a kollégák, de nem tettük kötelezővé. Arra felhívtuk a figyelmüket, hogy a gyerekek egy részének a telefonjára sok alkalmazás már nem fér rá. Tehát ami letölthető, az arra vigyázzunk, tehát a webes felületeket próbáljuk. Viszont kötelezővé nem tettük az élő kommunikációt, sok kollégánk él vele, sok kolléga minden óráján használja, és csak utána ad ki feladatokat. Többen csinálják azt, hogy a másfél óra első fele az élő kommunikáció, a többi az mondjuk ahhoz tartozó tananyagfeldolgozó, játékos vagy kevésbé játékos feladatok. De azt viszont kértük a kollégáktól, hogy a tantárgy idősávjában végig elérhető legyen. Tehát azt a kommunikációs konzultációs csatornát a másnap a Classroom üzenet felületén mindenképpen biztosítsa a diákoknak. Tehát az a ideiglenes órarendünknek a fő szempontja az volt, hogy a gyerek is akkor koncentrál arra a tantárgyra, és a tanár is akkor koncentrál arra az osztályra. Próbáljuk, és természetesen a gyerekek nagyon-nagyon szeretik a visszajelzések alapján az élő kommunikációt. Tehát nagyon-nagyon szeretik a Zoom-os, Discordos, Skype-os órákat. Mindig vissza is jelzik, hogy abból kéne több picit hasonlít nekik arra, ahonnan most kiszakadtak. Tehát nem csak otthon kell feladatot megoldaniuk. És ezt mindig visszajelzik, hogy ebből lehetne több. Erre próbáljuk ösztönözni a kollégákat, de bízunk bennük, hogy mindegyikük föl tudja saját habitusa és attitűdje szerint dolgoznia. Tananyagot, a lényeg az, hogy legyen álljon rendelkezésére a gyerekünk. Abban a másfél órában mindenki. Természetesen nem csak abban a másfél órában keresnek minket. Én most a képernyő megosztással próbálok itt küzdeni, picit megmutassam nektek, de ezt még nem próbáltuk ki, úgyhogy jelezzem valaki vissza nekem majd, hogy mit lát. Látható most az én képernyőm? Beti bólogat, ő az én visszajelzőm, mert őt látom én nagy képernyőben. Hát az első, amit összedobtunk gyorsan már hétfőn, az egy ilyen kérdezfelelek jellegű gyakori kérdések típusú kis dokumentum volt a diákjainknak a fontos tudnivalókról. Tehát amikor és hol lesznek óráim, tehát hogy két-három tantárgy lesz tömbösítve, hogy értékelnek a tanáraink, és a tanárokat is erre ösztönöztük, hogy nem mindenre rögtön jegyet adjanak, viszont mindenre rögtön adjanak visszajelzést. A Classroom megengedi a pontszámokkal való értékelést, és lehet az, hogy egy-két órán át gyűjtött pontszámokból generálnak aztán osztályzatot a gyerekeknek. Nekik nagyon-nagyon fontos, hogy ne csak feladatot oldjanak meg, hanem folyamatos visszajelzést adjanak. Mi számít hiányzásnak? Megmondtuk, hogy nem számít hiányzásnak, ha nem vesz részt az élő órán. A nagyobb gyermekemnél elvileg hiányzásnak számít, miközben természetesen tudjuk, hogy néha négy gyerekre jut egy eszköz, vagy egy se. Csak a okostelefonja van a gyermeknek, vagy éppen nincs internetkapcsolat, vagy ne, hogy Isten nem kelt föl
mert hogy mégse ugyanaz, mint ha iskolába járnánk. Tehát nem számít hiányzásnak, nem regisztráljuk a hiányzásaikat, csak a 75%-os feladat leadottságot mondjuk nekik. Elvileg ezt kommunikáljuk felénük. Hogyan tudok kommunikálni a tanáraiddal? Itt is leadtuk, hogy az idősávban az elérhetőséget minden tanár megadja, hogy milyen csatornán lehető elérni. Nálam például a Discord végig be van kapcsolva. Tehát a saját idősávom alatt a Discord hang és szöveges csatornám végig be van kapcsolva, akkor is, ha épp azon az órámon nincs élő rész, tehát nincs kontaktus. Illetve, hogy meddig tart az online oktatás, ez érdekelte mindenkit. Itt csak megnyugtattuk őket is, és a szülőket is, hogy mindenről időbe tájékoztatjuk őket. És zöldel néhány olyan tanácsot is kiemeltünk, ami kevésbé a tanítás, inkább a kapcsolat és a nevelés részéhez tartozik. Természetesen ezt megosztottuk a szülőkkel, az osztályfőnökök közösségi média oldalakon is, e-mailen is, és a Kréta rendszerben is, tehát több csatornán megkapták. Diákoknak egy ilyen közösségi médiára optimalizált verziót is csináltunk, mert alapvetően ők az Instagram oldalunkon és a Facebook oldalunkon, de már főleg az Instagram oldalunkon olvassák csak el az információkat, e-maileken és a Krétába kevésbé, de tulajdonképpen ugyanezt található itt is. Illetve a kollégáknak is, hát azt most éppen nem látom, mert elég jutott ez a dolog, a kollégáknak is először egy ilyen hányavetik is irányelveket dobtunk össze, ezt már hétfőn minden kolléga megkapta, hogy mik a közös irányelveink a tanuláshoz. Azt elfelejtettem mondani, hogy amiről én beszélek, az mi csak 9-11. Évfolyamon, illetve az OK és képzésünk 13. évfolyamán használjuk a Google Classroom-ot, ugyanis a végzősökről kezdett el a vezetőség legesleg hamarabb gondolkodni, ugyanis ők vannak most legnagyobb gondban. Tehát, hogy az érettségiző és az OK vizsgázó év folyamainkkal mi lesz. Most se tudjuk, de hogy igazándiból náluk volt sürgős megszervezni a dolgokat. Mivel mi OK-en használjuk a Neo LMS, de annak limitált a létszám, hogy hány diákot tudunk bevenni, ezért már szerdán vagy csütörtökön a vezetőség arról saját hatáskörbe hozott egy döntést, hogy a végzősöket behúzzuk a Neo LMS-be. És akkor ott is maradtak. Tehát, hogy a végzőseket a Neo LMS rendszerben ott szervezzük a tanulásukat. Ez nekik egységes, azoknak a kollégáknak, akik végzős évfolyamokon is tanítanak, azoknak annyiban nehezebb, hogy a Google Classroom-ot is kell tudniuk használni, meg a Neo LMS-t is. Viszonyatosan jó fejlődési lehetőség a digitális készségek terén. A Google Classroom a visszajelzések szerint is hamarabb megtanulható, bár a Neo magyar, tehát ez az előnye neki is megvan a Teams-el szemben. Tehát a végzős évfolyamoknál a közös irányelvek az voltak, hogy célzott érettségire felkészítés legyen, felsoroltuk, hogy ez mit jelent. A 9-11-es évfolyamon meg azt mondtuk, hogy a készségfejlesztés, elmélyítés, gyakoroltatás szinten tartás legyen a cél. Tehát nem a továbbhaladás a fő cél, csak hogyha lehet, és többször elmondtuk, kevés motiváló feladat. Természetesen a vadhajtásokat most le kell nyesegetni. Azaz, mikor jönnek a jelzések a diákoktól, jönnek a jelzések osztályfőnököktől, kollégáktól, akkor közös e-mailen, tanári megbeszéléseken újra és újra hangsúlyozni kell, hogy a kevesebb néha több. Mert hogy vesztik a motivációjukat a gyerekek a sok-sok-sok feladattól, vagyis inkább attól, ha nem tudják, hogy éppen mikor mit kell csinálni, és nem tudják tartani volna a határidőket. A tömbösített órarendet már itt kitűztük célul, de még nem készült el, az csak csütörtökre készült el, illetve az élő kommunikációra, itt még a Skype-ot írtuk, de majd később minden más felajánlottunk rá, amikor meg kipróbáltuk, hogy melyik működik a diákokkal, illetve melyik jobb. Elmondtuk, hogy az értékelésnél mindenképpen jelezzenek vissza pontszámokkal, a következő tantárgyi idősávig mindig értékeljük a gyerekeket, tehát ha hetente több van egy tantárgyból, mert nagyobb óraszámú tantárgyi idősáv, akkor addig, ha nem, akkor csak a következő hétig mindenképpen adják meg az elérhetőséget a gyereknek, akár az idősávon kívül, de alapvetően akkor legyenek ott, és a jelenlétben csak a 75% beadott felület. A közös felületeinket nagyon röviden mutattuk itt be a kollégáknak, hogy melyiket mire használják. A Google Classroom-ot és a Neo LMS-t, illetve itt még kommunikációra a
Skype-ot írtuk, de ajánlható még, már itt volt a Discord, For Gamer, YouTube Stream, a Google Meet, több minden. Na most említettem, hogy a Krétát azt mi csak adminisztrálásra használjuk. A kötelező a házi feladat menüpont alatt a linket megadni és a tanórákat itt adminisztráljuk, illetve egy tanmenetet kértünk 8 hétre vagy feltölteni a megosztott felületünkre. Amikor már kicsit okosabbak lettünk, és próbálgattuk néhány kollégámmal mindenki önszentából, és nálunk nem voltak ilyen tutikis munkacsoportok, mint ahogy a Judit mondta, hogy a Bettiék köré szervezett munkacsoportot, hanem ilyen saját iniciatívából a hétfőket szerdai napon már nagyon sok gyerekkel és sok kollégával kipróbáltuk a Classroom-ot. Utána már készítettem a kollégáknak a tapasztalatokból, nevezzük kisokosnak. Egy olyan kisokost, ezt szerdán este kapta meg minden kolléga az első hét szerda estején, ami a Classroom-ról szólt. Tehát ez a 9-11-13. Évfolyam volt a iskolában. Itt egy kereshető tartalom jegyzékkel tulajdonképpen kibővítve azokat a tapasztalatokat adtuk át a kollégáknak, ami már a próba közben kiderült a Google Classroom-ról, és belelinkeltünk egy csomó olyan nagyon hasznos YouTube tutorialt, ami mondjuk a Classroom és a Skype és egyéb programok használatába segít. Screenshotokkal vagy print screenekkel meg is mutattuk a létrehozástól, bár addigra már megvolt mindenkinek kurzusa, mert már szinte hétvégén mindenki létrehozta előtte. A feladattípusokon át akár azt, hogy az egyes feladattípusai a Classroom-nak mire használhatók, mire valók, mikor lehet ezt feladat, mikor érdemes kérdés, és mikor érdemes az anyag típusra rámenni, miért érdemes témakört megadni, mert nagyon-nagyon szépen elkülöníti a gyerekek felületén is, meg a mi felületünkön is az egyes témákhoz tartozó feladatokat is. Online órákat, hogy mi az, amit be egységesek kell legyünk a Classroom-ban, tehát hogy a saját tantárgy idősávunkban legyen, ezerszer el kell mondani természetesen minden, hogy a közös vagy privát üzeneteknél legyünk aktívak, figyeljük a diákok üzeneteit, és hogy a falon csak a bejegyzéseinket osszuk meg, ott ne osszunk meg feladatot. A feladat az a feladatok között legyen, mert ott tudják beadni, ott tudjuk pontozni, ott tudjuk értékelni, ott tudunk külön hozzászólni. Az értékelés pontszámmal jeggyel szövegesen, de állandóan legyen. És egyéb hasznos tanácsokat is adtunk, tehát hogy hogyan lehet egy feladat utasítását felépíteni, hogyan állítsunk be a határidőt és a témakört a feladatba, és hogy hogyan és mikor értékeljük a gyerekeket. Ők folyamatosan igénylik ezt. Élő kommunikációnál azt mondtuk, hogy minden héten minimum egy alkalmat jelöljünk ki, de az a lényeg, hogy konzultáljanak velünk. Itt még a Skype van, de itt már azt mondtuk, hogy ehhez hasonló videokonferencia appok, de természetesen egy applikáció is elég ahhoz, hogy megmutatjuk, hogy mi a haszna, vagy hogyan érdemes használni. A képernyő megosztás, mint amit most is csinálok, ilyen egy fontos funkció. Viszont keveset használtuk, mert ha Skype-oltunk nagymamival, akkor azért ritkán osztottuk meg a képernyőt, ezért itt jó volt, ha felhívtuk a figyelmüket erre a kollégáknak. Illetve mi nagyon szerettük volna az osztályfőnöki kapcsolattartást. Órának nevezzük. Nevezzük osztályfőnöki órának. Nem írtuk be a idősávjába, a tantárgy idősávba. Én egy picit kardoskodtam mellette, hogy legyen beleírva az ideiglenes órarendünkbe. De alapvetően úgy gondolom, hogy jó döntés volt, hogy nem írtuk be, hogy minden osztályfőnök maga el tudja dönteni, hogy mikor tud a diákokkal, akár Skype-on, Discordon, Zoom-on, bármint, egy picit élőben is beszélni. Én a saját tapasztalatomról tudom mondani, hogy nagyon nagy igényük van rá. Tehát nagyon nagy igényük van rá, én múltkor egy rövid, 40 perces osztályfőnöki órát terveztem. Nem másfél óra lett, tehát hogy van mondandójuk, van kérdésük, és vannak aggodalmai. Nagyon sok aggodalmuk van, és vágynak arra, hogy beszélgessünk velük. Meg vágynak vissza a suliba, tehát erre ez jó. Itt azért felsoroltuk, hogy mondjuk a Hangouts-nak vagy a Discord-nak mik az előnyei a Skype-hoz képest. Én mondtam, hogy nekem személyesen a Discord jött be, de vannak kollégák, akik a Zoom-ot is használják, bár olvastam a
illetve láttam az Attila posztját legutóbb a digitális témahét tanári csoportjában, adatvédelmi problémákról, ez bárhol természetesen fölmerülhet, az ummos lebukott ilyen szempontból. Illetve itt külön az adminisztrációt, és nagyon fontos, hogy ugyan mindannyian voltunk már osztályfőnökök, tanárok, szaktanárok, de ennek ellenére azért újra és újra fel kell hívni a figyelmet, hogy ez egy rendkívüli helyzet. Ez nem ugyanaz a helyzet, mint az iskolában vagyunk. Tehát ami alapvető osztályfőnöki feladat, az most százszorosan fontos. Tehát, hogy folyamatos kapcsolatot kell tartani gyerekkel, szülővel, erre is írtunk ajánlásokat, illetve az összes többi szaktanár. A gyerekek visszajelzései a szaktanár felé valahogy meg kell próbálni közvetíteni. A pozitívat is, de a kritikát is, és a gyereket megbiztatni arra, hogy ne veszítsen motivációt, mert az most meg a legfontosabb nekünk, hogy képbe tartjuk. Illetve a szaktanári feladatokat is néhány pontba összeszedtük, hogy mi az, amire figyeljünk a gyerekekkel. Ezek nagy rész pontokba összeszedve ugyanazok, mint amit az előbb kicsit kifejtve elmondtunk. Azt mondom, hogy a kevesebb néha több, de sokszor elismételtünk mindent. Mind a kollégáknak, mind a diákoknak. Természetesen az osztályfőnöknek most itt iszonyú nagy feladata van, hogy ezt összeszervezze. Hát és mivel az a címe a webináriumnak, hogy a tapasztalatok, és egyelőre csak arról beszéltünk, hogy mit szerettünk volna, azaz, hogy mi terveztük a dolgot, és viszonylag jól összedobtuk a kereteket. A kérdés az, hogy ebből mi lett. Én azt vettem észre a diákokon, hogy az első héten a többség iszonyú lelkes volt. Arra kellett nagyon vigyáznunk, hogy az a társadalmi közeg, szociokulturális háttér, ahonnan a mi diákjaink jönnek, vagy a többségük jön, ott azért mi nem bízhatunk benne, hogy akár van egy darab laptop vagy PC a háztartásban. De ha egy van is, akkor van több gyerekre, vagy az anyuka, apuka, aki még esetleg azon akar dolgozni. Olyan gyerekünk nincs, vagyis nem került elő, akinél egyáltalán nincs mondjuk internet elérés. Viszont mivel mi állandóan használjuk az iskolába, tanításba és a mobiltelefonjaikat, az már azért nagyrészt kiderült, hogy okostelefonja mindenkinek van. Tehát annak is, akinek más nincs. Tehát az okostelefonnal fel vannak szerelve, és ezt nagyon jól ki is próbálták a legtöbb ilyen tanulássegítő alkalmazásnál, amit már sokat emlegetünk, Redmond, a Kahoot, Quizlet, Quiz-based Learning App. Ezeknek egy részét már ismerik is, de az iskolánkban még ráadásul a wifi is jó. És a gyerekek rajt lehetnek. Tehát van nekik külön diák wifi, ezzel jól kell tudnunk élni, tehát mi nagyon sokat, legalábbis sok kolléga nagyon sokat használja ezeket az alkalmazásokat. Orrán, tehát ezzel nem volt gond, hogy tudjuk, hogy a gyerek a okostelefonnal rendelkezik, és a gyerek az okostelefont elvileg tudja használni ezeket az alkalmazást. Ami gond, úgy adjunk ki feladatot, hogy az okostelefon elég legyen. Tehát sokaknak, főleg iPhone-nal, de amúgy másokkal is, egy PPT készítés most nem opció. Mert a laptop PC nélkül kevésbé tudják megoldani. De mondjuk a Google Classroom-ba, egy minden tanulónak kiadott Google dokumentumba a többség bele tud írni, vagy akinek iPhone-ja van, az kevésbé tudja szerkeszteni, az elkezdjük rábeszélni, hogy töltse le magának a Google dokumentumot. Alkalmazást, tehát erre is tanácsot kellett adni mind a kollégáknak, és ez időközben szépen ki is derült, hogy a gyerekek igényeit így közvetítenünk kell a kollégák felé, hogy a telefont használják százalékban. Nem használnak PC-t, nem használnak laptopot. Azaz a feladat kiadásban ennyi a nehézség. A Kahoot, a Quizlet nagyon szépen alkalmazkodott a távoktatáshoz, új funkcióik jelentek meg, amikor nem kell jelenlét, bár mondjuk a Quizletnek a minszét lehet játszani otthonról is, sőt, még nehezebb is, és nagy szerencsénk volt, hogy a gyerekek nagy része ezt ismerte. Ami kiderült, hogy az első héten nagyon-nagyon lelkesek voltak, én úgy látom, hogy nagyon hamar beletanultak, de minden osztályban van egy 3-4 ember, jó, mondjuk az, hogy átlagosan 3-4, vannak olyan osztályok, ahol kevesebb van, ahol több,
ahol az osztályfőnöknek iszonyatosan nagy szerepe van, hogy képbe tartsa azt a diákot. Tehát, hogy nem vagyunk ott velük, eltűnnek az interben. Azaz nagyon szépen látjuk a feladat leadásoknál, vagy mivel hogy a jelenlét órán nem mi fejlődik. Regisztráljuk, hogy kik vannak ott, az egy lehetőség. Nagyon szépen látjuk a feladat leadásoknál, hogy eltűnnek. Néhányan. Természetesen tudjuk a nagy rész a háttér, tudjuk a problémákat, mégis képbe kell őket tartani. És akkor ez volt az első kihívás, hogy ezt hogyan szedjük össze, hogy kik azok a diákok. Mert én csak a saját tantárgyamat látom. Én csak azt látom, hogy a saját tantárgyamból ki teljesít. És erre így szép lassan alakult az ki, hogy minden osztályfőnök egymás példájából tanulva létrehoztunk ilyen táblázatokat, heti bontásba, hogy ott minden hét végén kértük a szaktanárokat, hogy írják be a táblázatba. Hát így rosszul hangzik, de ezt nem a diákoknak mutatjuk, hogy mik a problémák. Tehát melyek azok a diákok, akikre különleges figyelmet kell fordítanunk. Aztán végül a vezetőség ezt egy mappába, egy SharePoint mappába összeszedte. Tehát most egy nagy felületen fönt van az összes osztályról az összes ilyen táblázat, ami mappát megnyitva, mondjuk a pénteki napon az összes kolléga végig tudja kattingatni és beírni azt osztályonként azokat a problémákat, amik felmerülnek. Most már egyre inkább kérjük azt, hogy a pozitív dolgokat is írják be, hogy tudjunk úgyis visszajelezni. Van olyan kolléga, aki nyitott egy külön táblázatot csak a pozitív visszajelzéseknek, ugyanis az meg a másik fontos, hogy simogassuk őket. Én most a harmadik hét végére vettem észre, alapvetően a saját osztályomat és a táblázatokat is olvasgatva a többi osztályba, hogy most kezdenek el olyan szempontból fáradni a gyerekek, hogy a tanárok egy része még nem állt rá arra, hogy tényleg nem baj, ha nem nyomunk le mindent a torkon most, tényleg nem baj, ha nem iszonyat nagy tananyagokat adunk át nekik, viszont a gyerekek meg már fáradnak egy kicsit. Tehát az, aki nem is azzal van most a nagyobb probléma, hogy noszogatni kell, és néha felhívni a figyelmét a 75%-ra. Ez nagyon jó döntés volt, mert ezt tudják fogni, hogy a 75%-ot teljesíteni kell, hanem a lelkiismeretesekkel. Tehát a lelkiismeretes diákok, úgyhogy mi kimondtuk, hogy a kevesebb több, a lelkiismeretes diákok azt mondják, hogy úristen, ő sose tanult ennyit, mint most. Pedig ők még tanultak is. Mert hogy mire vége a tantárgyi idősávjaiknak, addigra azon gondolkodnak, hogy de mi az, amire kicsit hosszabb határidőt adtak a tanárok, és meg kell csinálni, és van, hogy észrevesz, hogy este 7-8-kor még azzal foglalkozik. Ezért újra és újra előkerül közöttünk tanárok között ez, hogy ne akarjuk most megváltani a világot, illetve használjuk ki arra, amire az érettségi követelményi rendszer miatt nem tudjuk néha kihasználni az órákat, hogy fejlesztjük a készségeiket, hogy motiváló játékokat, hogy gyakoroltató, hogy belőső feladatokat adjunk nekik. Mi tanárok alapvetően e-mailen kommunikálunk, tehát egymással, osztályfőnökök a szaktanárokkal, illetve közös tanári cseten, viszont már a vezetőség minden héten tart, a vezetőségbe értve az összes munkaközösségvezetőt, egy értekezletet Teams-en, és már nekünk volt tanároknak is egy 40 fős Teams értekezletünk, ahol tulajdonképpen ugyanezek a témák kerültek elő, hogy a fő cél most megtartani a gyereket, megtartani a diákokat, hogy jöjjenek velünk, hogy megőrizzék a motivációt. Én úgy érzem, hogy ez nekünk is egy tanulási folyamat. Nem csináltunk egy ilyen nagy közös Google kérdéves felmérést a diákok között. Én a saját osztályomban az első két hét után csináltam az online tanulás tapasztalatairól. Az ottani pozitív és negatív véleményüket kigyűjtöttem, megosztottam a közös tanári e-mailünkön. Mindenki saját szája íze szerint tudja hasznosítani. Sok kolléga mondta, hogy a saját tantárgyába kér folyamatos visszajelzést a diákoktól, illetve most a tavaszi szünethez én is a tantárgyamnál elkezdtem összeszedni, hogy mi az, ami a diákoknál hasznos, mi az, ami nem hasznos.
ezzel csak motiválni tudjuk egymást, kollégákat. Mindenki kérdezze meg a diákok véleményét, mert alapvetően most mi is fontosak vagyunk, de most az a fontos, hogy minket megőrizzük. És mindenki, aki valamit hall, akár csak abban a táblázatban megosztja, folyamatosan jelezzük egymásnak. A vezetőség annyiba is részt vállalt ebbe, hogy azoknál a diákoknál, ahol sok probléma van az elmaradásaikkal, vagy hogy nem vesznek részt a feladatok leadásába, megoldásába, nem keresik a tanárt, nem kérdeznek, ott a vezetőség is a nyomatékosítás kedvéért felkereste a szülőket, felvette velük a kapcsolatot írásban egyelőre, a diákokról, hát ha van egy ilyen nagyobb hatása is ennek, de alapvetően az osztályfőnök feladata, hogy a szülőkkel is folyamatos kapcsolatot tart. Én úgy látom, hogy a szülőknek a nagy része együttműködő, és iszonyatosan hálás volt nekünk azért, hogy az első pillanattól egy ilyen viszonylagos magabiztosságot mutattunk a kerettel, amit kialakítottunk. Tehát, hogy azt mondtuk, hogy nem tudjuk, mennyit tart, meddig tart ez a dolog, de mi kialakítottunk egy olyan keretet, amin belül megpróbálunk együttműködni velük és diákokkal. Hát én röviden ennyit szerettem volna mondani.